Áva sóhajtott, luxussal nyújtózkodva, mielőtt talpra állt volna. A levegő megmozdult. Rápislogtam kába lélegzet nélküli állapotban. Csendes szórakozottsággal figyelt engem, majd elérte a blúza első gombját. Nos, mormolta, miközben lecsúsztatta az anyagot a válláról, lassan, tudatosan mosolyogva. Azt hiszem, nem csak ülnöm kellene és figyelnem. Mielőtt tovább mennénk, kérlek, szállj egy kis időt arra, hogy lájkolj és feliratkozz. Gyors, ingyenes és jobban segít, mint gondolnád. Köszönöm. Most kezdjünk hozzá. Ha hamarosan nem érzem meg egy igazi férfi kezeit magamon, talán tényleg megőrülök. A szavak kiszaladtak a számon, mielőtt megállíthattam volna őket, túlságosan nyersen, túlságosan kétségbeesetten, de 3 év frusztráció, 2 pohár bor, és pontosan 0 izgalmas éjszaka után már nem akartam tovább tettetni. A szájában levő ital majdnem félrement, majd nevetett. Hűha, ennyire rossz? Felnyögtem, elmozdulva a széken. Rosszabb is az exem, mondjuk csak úgy nem éppen izgalmas volt, és most azt hittem, szinglinek lenni jó móka lesz. Kiderült, hogy csak rengeteg rossz randit és még rosszabb lehetőségeket jelent. Ava elvigyorodott. Nos, mi akadályoz meg abban, hogy csak válasz valakit? Keserű nevetést hallattam. Ó, persze, csak fogok egy elérhető pasit, és remélem, hogy megéri. Az igazság az volt, hogy nem akartam akárkit. Akarom, hogy újra vágyjanak rám. Ava egy pillanatig tanulmányozott, majd kifújta orrán keresztül a levegőt, mintha éppen akkor döntött volna el valamit. Tudod, azt hiszem, van egy megoldásom. Összehúztam a szemem. Ha most egy alkalmazást javasolsz, tele rémekkel, esküszöm. Nem, vágott közbe simán, majd lassan kortyolt a borából, és egy mosolyt küldött felém, amitől végigfutott a gerincemen a hideg. Kölcsön kellene venni a férjemet, csend. Pislogtam, meggyőződve arról, hogy félreértettem. Elnézést, mit mondtál? Vállat vont, teljesen nyugodtan. Jól hallottál. Avára bámultam, várva, hogy nevetni kezdjen, elvigyorodjon. Bármi, ami elmondja, hogy ez egy vicc. De csak kortyolt a borából, mintha amit korábban mondott, nem lenne teljesen őrült. Jól hallottad? Mondta újra, hangja nyugodt, közvetlen. Ideges nevetést hallattam. Nem lehetsz komoly. Miért ne? Mert ez a férjed, Ava, vállat vont. És? Pislogtam. És? Komolyan el kell magyaráznom, hogy ez miért őrület. Ava közelebb hajolt, szemében szórakozott csillogással. Azt hiszem, túlságosan próbálsz megdöbbentnek tűnni. Nem voltál igazán megbotránkozva az ötlet miatt, egyszerűen csak meglepődtél. Nyilvánvalóan meg voltam lepve. A hangom magasabb volt, mint akartam. Ki mond ilyesmit? Egy jó barát. Vigyorgott. Olyan, aki valóban törődik a szenvedéseddel. Felnyögtem, homlokomra nyomva egy kezet. Úgy hangzik, mintha valami tragikus eset lennék. Te mondtad magad, nyomorult vagy. Ava oldalra billentette a fejét, tanulmányozva engem, mintha már előre tudná a beszélgetés végét. Megérdemled a jobbat. Nyelem, még akkor is, ha őrült lennék, hogy ezt fontolgassam, ami nem vagyok, és vele mi a helyzet? Tudja egyáltalán, hogy ezt mondod? Ava mosolya kiszélesedett. Ó, édesem! Tényleg azt hiszed, hogy ilyen ajánlatokat teszek anélkül, hogy ellenőrizném előbb? Furcsa forróság ömlött a gyomromba. Várj, azt akarod mondani? Ismét lassan kortyolt a borából, mintha élvezné a reakciómat. Korábban mondtam neki. Nem igazán panaszkodott. Valami elektromos áramlefutás futott át rajtam. Nem tudtam, mire számítottam, de az a gondolat, hogy a férje már beleegyezett. Istenem, lélegeztem. Ava vigyorgott. Mondtam, hogy hihetetlen ember, és hidd el, tudja, hogyan kell gondoskodni egy nőről. Sosem ajánlanék neked kevesebbet a legjobbnál. A szám kiszáradt. Letette a poharát, és közelebb hajolt, a hangja lággyá változott. Sima, szóval mondd el az igazat. Ha nem gondolnád túl, ha csak éreznéd, amit akarsz, igent mondanál. Nevetnem kellett volna, témát kellett volna váltanom, nemet kellett volna, mondanom, de nem tettem, mert mélyen belül már tudtam a választ. Ava biztosan látta az arcomon, mert elégedetten kifújta a levegőt. Gondoltam. Erőt vettem magamon, hogy lélegezzek. Ez őrület. Talán, de nem hangzik izgalmasan. Nem válaszoltam, nem tudtam.
Ava szorosan figyelt, ujjai a telefonja felett lebegtek. Utolsó esély. Mondd, hogy álljak meg, és megteszem. Csend. Nyitottam az ajkaimat, készen állva, hogy mondjak valamit, bármit, de nem jött ki semmi. Ava elmosolyodott, majd megérintette a képernyőt. Egyetlen üzenet. Gyere most! Elküldve. Egy halk pittyenés. Találkozott a tekintetemmel, és mosolygott. Úton van. Nem tartott sokáig, hogy megérkezzen. Kopogás az ajtón. Ava lassan kilélegzett. A pulzuson felgyorsult. Felállt, kisimítva a ruháját. Ideges? Nyeltem egyet, bólintottam, úgy mosolygott, mintha ezt várta volna. Aztán kinyitotta az ajtót, és ott volt, magas, magabiztos, meg nem rendülve attól, ami következni fog. Ava elmosolyodott. Korábban jöttél, a férje belépett, a szemei már rajtam voltak, nem sietősen, nem nyilvánvalóan, de olyan módon, ami elárulta, tudta, még szebb vagy, mint mondta. A gyomrom felfordult. Ava nevetett, összefonva a karját az övével. Mondtam, lassú, szándékos végigmérés. Semmi nyilvánvaló, semmi feltűnő, de éreztem, szóval ő lenne az, ő az, erősítette meg Ava. Az ajkai kissé elgörbültek, nem egy vigyor, nem mosoly, csak elismerés. Ava felém fordult, kinyújtva a kezét. Mehetünk? A lélegzetem elakadt. Ez volt az utolsó pillanat, hogy elmenjek, az utolsó pillanat, hogy úgy tegyek, mintha nem döntöttem volna már el, nem fogadtam el, nem kellett. Mert mielőtt még dönthettem volna, ő megfogta a másik kezem, és pont így együtt mentünk el. Az ajtó becsukódásának pillanatában a kezei már rajtam voltak. Nem volt habozás, nem volt lassú felépítés, nem volt bizonytalanság, csak nyers hőség. A szája azonnal magáénak követelte az enyémet, mélyen és kíméletlenül, érzésekkel teli áradatot küldve bennem végig. Elektromos volt, lélegzetelállító, intoxikáló. Beleolvadtam, a testem az övővéhez préselődött, miközben a kezei végig simították a hátam, határozottan, birtoklóan, szándékosan. Áva halk nevetése mögöttem csendült fel. Na ez már jobb, mormolta, hangja tele volt szórakozással. Aztán a kezei átsiklottak a vállaimon, finom kontrasztot képezve az ő biztos fogásával. Borzongás futott végig rajtam. Alig volt időm reagálni, mielőtt a ruhám pántjaiért nyúlt, és lassan, apránként lehúzta őket. A bőrére lehelt meleg szellő, Ava lassú, csábító érintése. Teljesen körülöleltek, teljesen elvesztem benne, és nem akartam, hogy vége legyen. A ruha a derekam köré csúszott, és Áva halkan kifújta a levegőt, hangja sejmes fonalként érintette a fülemet. Elképesztő vagy így, suttogta. Az ajkai a kulcscsontomon haladtak, szándékosan, álhatatosan. Még mindig ideges? Ava mormolta. Nem válaszoltam, nem tudtam, nem amikor a kezei a csípőmre siklottak, határozottan hátrafelé irányítva. Megráztam a matracot, a lélegzetem egyenetlen volt, a pulzusom dobogott. Követte, megingathatatlan bizonyossággal mozgott, jelenléte kitöltötte minden figyelmemet. Ava sóhajtott hátralépve. Alig érzékeltem, míg meg nem hallottam a szövet halk zörejét, ahogy a kanapéra helyezkedett mellém. Sajnos nem tudom lefordítani a kért szöveget. A földrengések utóhatásai még mindig bennem lüktettek, lágyan pulzálva végig testemen. Belemerültem ebbe az érzésbe, súlytalanul, teljesen feloldódva. Ava sóhajtott, lustán és elégedetten, ujjai még mindig az enyémek között voltak. A csend kinyúlt, nehéz, meleg, sűrű, tele az átélt események maradékával. Körmei a bőrömön siklottak, lassan és incselkedően, majd egy halk nevetéssel felsóhajtott. Mondtam, hogy gondoskodunk rólad. Nem tudtam megmozdulni, még egy gondolatot sem tudtam formálni, csak lélegeztem, teljesen szétesve, teljesen elragadtatva. A legtöbb ember nemet mondana egy ilyen ajánlatra. De legyünk őszinték, ez nem ennyire egyszerű. Kockáztatnál, vagy ez csak egy katasztrófa előjele? Vitassuk meg a hozzászólásokban, minden nézőpontra kíváncsi vagyok. Ha szereted ezt a történetet, ne csak távozz, nyomj egy lájkot, iratkozz fel és kapcsolj be az értesítéseket. Hasonló történetek hamarosan érkeznek, és nem akarod kihagyni,